A horror színház a filmes horror és thriller műfaját igyekszik megvalósítani színpadon. A technika természetesen korlátozottabb, mint a mozi esetében, így mindent a rendezéssel, a színészi játékkal kell pótolniuk. Legújabb előadásukkal például kifejezetten nagy fába vágták a fejszéjüket. Aki látta a Legenda vagyok című nagy költségvetésű szuperprodukciót Will Smith főszereplésével, az jogosan teheti fel a kérdést, hogy ezt mégis hogyan öltöztette színpadi köntösbe a társulat. Ha a válaszra is kíváncsiak vagyunk, akkor 16-án kell ellátogatnunk Esztergomba a Sportalsóba. Az Utolsó ember című előadásról beszélgettem Lőrinc Leventével, a Horror Színház művészeti vezetőjével. Alaptémákat fogunk meg a horror műfajon belül, tehát főleg a klasszikusokat. Ezek 80-as évek horrorfilmjeinek, 70-es évek végi horrorfilmeknek az alapszituációi, 40-es, 50-es években írt novelláknak például alapszituációi, Matheson, Bram Stoker hasonló vonalon szeretnénk menni, ugye Lovecraft alapokat is használunk, Poe vonalat is visszük, úgyhogy igazából ezt a klasszikus, nem annyira ezt a fröcsögős vonalat fogjuk meg. Nyilván, hogy a horror műfajban bizonyos helyzetekben elkerülhetetlen a vérnek a látványa is, de nem ez a fő, hanem a színészeknek a munkájából létrehozott hangulat. Azt szokták mondani, hogy a komédia az egyik legnehezebb műfaj, mert ugye ha 50-szer meg kell csinálni ugyanazt a poént egy nap, akkor a színész már valószínűleg nem fogja érezni, hogy hol vicces. Ezt gondolom az ijesztgetésnél is így van. Volt ezzel kapcsolatban mondjuk negatív élményetek, hogy egy idő után már nem tudtátok, hogy amit csináltok, amit gyakoroltok, az még ijesztőnek számít-e, és mondjuk élő előadás folyamán az már nem is ütött mondjuk akkorát? Szerencsére ez még nem fordult elő. Ugye általában, mivel hogy színházi előadásról van szó, ez a nehézsége is és az előnye is a dolognak, hogy a nézőknek a reakcióit folyamatosan azért lehet hallani. Amikor éppen az előadás a megfelelő mederben halad, akkor azért elég erősek a nézői reakciók. Nagyjából tudjuk, hogy merre felé terelődik a játék. Mindig van annyi szabadság egyébként az előadásainkban, hogy bizonyos elemeket, bizonyos jeleneteket erősebbre vagy egy picit gyengébbre próbálunk venni, annak függvényében, hogy hol tart a közönség, mennyire van velünk. Nyilvánvaló, hogy azért minden közönség más, tehát nekünk is föl kell nőni a feladathoz, föl kell mérni, hogy az adott előadásokon a közönség mennyire veszi, mert ugye van, amikor szkeptikusabbak ülnek benne, van, amikor abszolút olyanok ülnek benne, akik ezt akarták látni. A technikát illetően mennyire vagytok kísérletezőek, illetve amióta csináljátok, már érezhető-e valamiféle fejlődés nem részletekről, hanem a felhasználható apparátusokat illetően? Nagyon apránként tudunk ugye előre haladni, a Horror Színház nem rendelkezik semmilyen támogatással, ez teljesen magánkezdeményezés, de olyan szcenikai elemeket próbálunk megvalósítani, ami mondjuk még kevés embernek jutott eszében, vagy legalábbis ilyen felhasználással még nem jutott eszébe senkinek, mint amire mi használjuk, és ezeket mindig próbáljuk egyre inkább bővíteni. Tehát az első előadásunk, ugye a Telihold, ez nem egy nagy titok, az egy gyertyás előadás, ott az adja a fő hangulatelemet, hogy a gyertya fényén túl nem látszik semmi, és a szereplők sem látják, hogy mi van, ez ad egy bizonytalanságérzést a nézőnek is, meg a színésznek is. Továbbá elmossa a szobának, amiben játszódik a történet, annak a szobának a határait elmossa, és a néző is úgy érezheti, hogy bennül abban a szobában. A legújabb előadásunknál pedig már olyan díszletelemeket, vagy olyan hatáselemeket próbálunk használni a színpadképnél, amik egy picit újítók, egy picit más irányba mennek, mint amiket láthattak eddig klasszikus színházban a nézők, és illetőleg itt is behozunk egy-két újabb hatáselemet is, tehát nagyon apránként építgetjük föl, hogy hogyan tudunk úgy horrorisztikus elemeket megjeleníteni a színpadon, hogy nem elsődlegesen pénzzel akarjuk megoldani a megvalósítást. Ha már említetted a friss előadást, mi lesz ez, hogy álltok vele? Az Utolsó ember a Richard Mathesonnak a Legenda vagyok című könyvének az ötletéből készült az előadás, hogy egy apokaliptikus világban játszódik a történet, ahol a főhősnek a mindennapjait ebben a járvány sújtotta világban lehet megnézni. Nagyon nehéz előadás az előzőhöz képest, mivel itt nagyon sok monodrámai elem van, nagyon sok lélektani része van az előadásnak, és hát közben meg olyan hatáselemekre is szükségünk van, ami által megélhető és átérezhető az a helyzet, amiben benne van. Most vasárnap, november 16-án lesz a bemutatónk. Ugye a díszlet az már készen van, lényegében most már csak a helyszínhez alakítjuk hozzá, mert nincsen állandó játszóhelyünk, jelenleg a Sportalsó ad helyszínt az előadásainkhoz. Itt alapvetően egy koncerthelyszínről van szó. Itt nagyon sok izgalmas elem lesz, nagyon sok újítás lesz benne. Nagyon kíváncsiak vagyunk rá, hogy a nézők mit fognak hozzászólni. Lőrinc Levente ajánlotta a Horror Színház új előadását, az Utolsó embert, amelyet 16-án nézhetünk meg először. Tímár Ágnest hallották.